1912-ben az első világháború előtti utolsó nemzetközi kongresszuson, ami Cambridge-ben volt, Landau tartotta az előadást ilyen analitikus számelméletről, a prímszámokról. Mondott négy problémát. Első volt Goldbach-sejtés. Minden páros szám két prímszám összege. A második probléma volt, van-e végtelen sok Iker prímszám. Tehát van-e végtelen sok olyan P prímszám, amire P plusz 2 is prímszám. A harmadik probléma az volt, hogy van-e minden két négyzetszám között, van-e mindig prímszám. És a negyedik probléma, van-e végtelen sok olyan N szám, amire N négyzet plusz 1 is prímszám. Például 37 ilyen, vagy 101 ilyen. De senki se tudja, hogy van-e végtelen sok ilyen. És ezek akkor megtámadhatatlanok voltak, és még most is azok. Tehát azóta elmúlt 80 év, és nagy fejlődések vannak, de röviden el tudom mondani, hogy mit tudunk azóta, amit akkor nem tudtunk még. Például Vinogradov bebizonyította, hogy minden elég nagy páratlan szám, három prímszám összege. És egy Chen nevű kínai matematikus bebizonyította, hogy minden szám fölbomlik két, minden elég nagy szám fölbomlik két olyan szám összegére, vagy az egyik prímszám és a másiknak legfeljebb két prímfaktor. Most azt tudjuk, hogy két köbszám között mindig van prímszám, ezt egy Ingham nevű angol matematikus bizonyította be talán a 30-as években. De két négyzetszám között van egy prímszám, azt nem tudjuk. És hogy N négyzet plusz 1 alakú prímszám végtelen sok van, azt se tudjuk, csak azt tudjuk talán, hogy van N négyzet plusz 1 alakú szám, ami vagy prímszám, vagy két prímfaktor van. Tehát ezek elképzelhető, hogy a jövő században ezek meg lesznek oldva.